Na sziasztok! A párommal október 16-án költözünk külföldre, és van néhány ruhám, amit egyszerűen nem tudok magammal vinni, de úgy gondolom, hogy valaki lehet örülne nekik, szóval úgy döntöttem, hogy eladom őket online. Erre egyébként a Flipgon nagyon egyszerűen van lehetőség, és meg is mutatom, hogy én hogy csinálom. Ezt a felsőt például mindenféleképpen el szeretném adni, pedig nagyon jól áll, de ott nem nagyon fogom használt venni, annyira meleg lesz. Vágás közben észrevettem, hogy ezt a ruhát már teljesen kinőttem felső résznél, szóval hagyjuk is. Tehát itt megnyitom magát az applikációt, rámegyek, hogy termék hozzáadásra, kiválasztom magát a kategóriát, illetve beállítok mindent ezen belül. Természetesen csatolok hozzá egy termékfotót is, majd töltök föl hozzá egy hosszú videót, hogy minél részletesebben meg tudják az emberek tekinteni a terméket. Megadom a termék nevét, a leírását, az árát, a helyszínt, és ezt követően közzé is tehetem. A Flipgon egyébként az a nagyon jó, hogy videókat is fel tudsz